Kedves hallgatóim! Köszönöm szépen, hogy bekapcsolta a Movie Beta internet oldalt, és az az oldal a Movie Beta magazin, ami már régebben létezik. 1982-kor kezdtünk el írni film cikkeket, utána színházi és muzsika cikkeket, és hogy hívják, művész cikkeket. És az egy nagyon jó magazin, mert olyan érdekesen van írva. Van más magazin, azt igazán mondom, az úgynevezett klenkes magazin, de azt ne olvassa, az nem jó. Jó, a mi magazinunk, a úgynevezett Movie Beta magazin, és a harmadik magazin Aachenben, azaz a Bad Aachen-i magazin, de az sem olyan nagyszerű, mert ott minden olyan rosszan van írva. Ha a jó cikkeket akar olvasni, akkor olvassa a Movie Beta magazint, mert az olyan érdekes. Most iszok egy finom kávét, egy igazi Plums kávé. Ez egy nagyon finom kávé, ez a Plums kávé. De amit akartam mondani, hogy a mostani október cikkban, a mi magazinban vannak egy pár érdekes dolgok. Az legelső beta blöke, azon olvasok, ott lehet olvasni, ott mindenki tud valamit írni a magazinba. A úgynevezett cikk Why don't we do it in the road? A Kaiserplatz és a Antoniusstraße-ról van szó. És van még mindenféle más olyan terminusok, teljesen érdekesen van írva, és viccesen is. Az igazán vicces az a Movie Beta magazin, és mostan beharapok a vajas kenyérembe. De finom. Ez egy igazi Leo vajas kenyér, az nagyon finom.